Igen. Sima baltővel kezdünk, és úgy látom, hogy egészre indulunk. Igen, 15. Kilenc, 8, 7, 6, akkor nem, bocs. Akkor 20-ra. Próbáld meg. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, rajt. Sima bal. Sima bal. 800. Bal 2 gumis, de a jobb 22 végig kienged. Bal 2 gumis tempós. Bal 2 gumis. Toljad neki. Jobb 22. Ez az. Sima jobb. Sima jobb. Aztán bukkal után fékbe jön a lassító. Bukkal után fékbe jön a lassító. Lassító jobbról. Jó, fékezzél. Jobb 4 terelő, ha végig kienged. Jobb 4 terelő, ha végig kienged. Véged ki. Ez az. Bal 2, a végető, gumi mögé. Bal 2, végető, vigyázz a Drozsics. Gumi mögé, ez az. Nagyon jó. Jobb 2, zizitő, nagyon tő. Ez az. Sima jobb tempó, tő, zizi. Ez az, sima bal, gumis tempó, toljad neki. Ez az. Sima jobb, picit tő. Sima jobb, picit tő. Ez az. Tehát jön a bal 2, gumis dobál, zizi Drozsi. Jobb 3 rajta. Bal 2, itt a bal 2 és itt a jobb 3 gumis. Ez az. De jön a sima bal hosszú. Sima bal hosszú. Hosszú a sima bal. Ott jön a sima jobb úton. Sima jobb úton. Sima jobb úton. Ez az. És jön a lassító. Fél lassító jön. Fél lassító. Jó, féktám. Nagyon jó. Bukkan. Után bal 3, bokor alá megyünk előtte, és jobb 43. Bokor alól kezdik a bal 3-at, itt a bal 3 gumis. Aztán figyelj a tagat a 43-nál. Nagyon figyelj a tőre. Jó, tő. Nagyon jó, ez a 43, végető. Ez az. Sima jobb. Aztán sima bal. Itt a sima jobb, aztán sima bal hátra. Sima bal, bukkan, vigyázz. Aztán balív, aztán végbe jön a bal 5, vég. Jön a bal 5, vigyázol. Sima jobb tő, jobb 3 gumis, aztán bal 3, itt a jobb 3 gumis, aztán bal 3 gumis. Ez az jobb 5 úton gumis, úton a jobb 5, vigyázz a féltengelyre. Okosan. Ez az. Sima bal. Aztán sima jobb. Lassító lesz. Aztán sima jobb és bal 2, gumis a végető, zizis. Bal 2, gumis a végető. Aztán jobb 3 tő, aztán sima bal. Jobb 3 tő, aztán sima bal, aztán sima jobb. És jön a bal 2 gumis. Gumis a bal 2. Még egy bal 2 gumis. Aztán jobb 4 elág. Ez az. Sima bal. 800. Bal 2 tempó, gumis, aztán jobb 22 gumis. Kienged a végét, toljad neki, ez az, jobb 22, nagyon jó, ez az, nagyon jó. Tehát sima jobb, tehát a bukkan után lassító jobbról, bukkan után féktám és lassító jobbról. Jó, fék. Tehát jön a jobb 4 gumis terelő, végig kiengedett,
kettő, gumi mögé, nagyon zizis, vigyázzol! Bal kettő, gumi mögé. Ez az. Jobb kettő, zizis, ez az. Sima van, nem tudom mi van. Sima jobb, sima! Szétjöttél, bazd meg! Sima! Bal kettő jön majd, bal kettő! Bal kettő jön majd, bal kettő, aztán jobb három, gumis! Jobb három, gumis! Ez az, aztán sima bal hosszú! Hallasz! Sima bal hosszú! Ez az! De sima jobb úton! Ez az! Aztán erre a féllassító! Dobál! Nagyon jó! Bukkan bokor alá, aztán bal három, gumis, és jobb 43, okosan! Úgy, mint az előbb! Ez az! Vigyázz a tőle! Gumira figyeljék! Gumi! Ez az! Nagyon jó! Végető! Ez az! Nagyon jó! Sima bal tempó, aztán sima jobb! Vigyázz a vége, bukkan! Vigyázz már, eldom kétszer! Egyszer, mit a másik? Nagyon jó, balív, fékezzel! Nagyon jó, balög, fék! Okosan! Ez az! Sima jobb, tő! Aztán jobb három, gumis! Itt ment el az előbb a futómű, itt! Okosan, bal három, tő! Ez az, jobb öt, úton! Bazzá, megint elmentél! Okosan! Lassító jön! Lassító! Ez az! De sima jobb! De bal kettő, vége, gumis! A végető, zizis! Aztán tő, húzott tőle! Ez az, aztán jön a sima bal! És sima jobb! És a bal kettő, még egy bal kettő lesz utána! Itt a másik bal kettő! Aztán vigyázz jön a jobb négy! Ez az! Nagyon jó! 800! Bal kettő, gumis, utána jobb 22, bal kettő, jobb 22, végén kiengeded a végén, ez az, nagyon jó, sima jobb, jobb ív, aztán lassító lesz jobbról, a bukkan után lassító jobbról, bukkanban fékezel. Jön a jobb négy, terelő, végig kiengedett, aztán jön a bal kettő, végig nagyon tő, vigyázz, mert zizis, vigyázz! Ez az, jobb kettő tő, nagyon jó, aztán sima jobb tempó, aztán sima bal, gumis, toljan neki, ez az, sima jobb pici tő, toljan neki. Aztán jön a bal kettő elenged, nagyon jó, bal kettő, aztán jobb három, itt a jobb három, gumis a jobb három. Ez az, sima bal hosszú, aztán sima jobb úton. Ne, igen. Ez az. Tehát bukkan a bal három, még bal három. Vigyázz a bal háromnak. Aztán még egy bal három. Zizis, vigyázz. Húzzon neki. Ez az. Tehát jobb öt úton. Vigyázz a féltengely. Zizis. Ez az. Aztán bal öt. Aztán bal kettő. Egy bukkan és kész.
Köszönöm. Jó volt. Király volt. Kicsiben maradt a Zsiguli utóhelyett. Jó van az.